Sziasztok, én Zomoda vagyok, és itt van velem Q. Zomoda. Mi? Azt mondtam, hogy Zomda. Igen, Jó van. valami olyasmi. Sziasztok, én Zonda vagyok, és itt van velem Q. Sziasztok. Látod, a te nevedet legalább nem rontottam el. Igen. És itt is ennek a Scrapponics Survival 2.31. részével, és ebben azt szerveztük, hogy terveztünk egy kicsit, mert kezdünk éhen halni, meg kevés a krumplink már, illetve berendezhetnénk a kocsit addig, amíg nőnek a növények, nem tudom, hogy mit gondolsz erről. Igen. Ideje lesz már végre külön szobába költözni. Nem férünk el túl dagat vagy. Nem tehetek róla, én nekem kell a egész ágy. Kú nem dagat, csak tele van szeretettel. Ja, és a tankon alakítottam annyit, hogy betettem egy random kontrollert, hogy legyen a két első kereken ilyenünk. Favágó fűrész, ahogy látom. Hát figyelj, így is meg lehet oldani a favágást. Én meg nekilátok itt az ültetésnek, és majd éjfél után fogom beültetni a növényeket. Nice. Ez egy kicsit Hűködik. Nagy falat. Nem tudsz vizet valahol a környéken? Vizet? Nem, sajnos. Nincs víz egyáltalán. Hát anélkül nem fogunk tudni ültetni semmit. Ja, de várj, ülj be a tankba. Találtam egy kis tót. Akkor várj, hozom a víztartályt, aztán meg egy kapcsolót. Töltsünk vizet. Ez gyorsan meg lesz. Ott puszik. Ja, robot? Tényleg azok meg tudnak fulladni? Nem hiszem. Oké, ez feltöltődött. Ó, nem már, hogy ilyen lassan lehet cipelni csak a víztartályt. Mert Q itt hagyott, nemhogy hazafuvarozna. Túl messze voltál. Igen, csak 10 méterre tőled. Mennyi az idő most? Oké, már ültethetünk. Mit ültessünk? Minden jót. Hát egy kis szerintem egy sor krumpli, vagy max 2, krumpli. Többi pedig legyen letek. A retek az szerintem is jó, úgyhogy hiszek ezt is, azt is. Szóval csak egy sor krumpli. Oké. Okay. Igen. Az nem sok. És nem retek. Sok, de semminél jobb. Krumpiból annyira amúgy nem kell, szerintem, mivel annyit nem is lövöldözünk, mindig megyünk, aztán kalapáccsal verjük a robotokat. És azt hiszem, hogyha most így jól számoljuk, akkor pont le fogjuk tudni aratni a termést, aztán elsipírcelünk innen, mert jönnek a robotok. Meg lesznek bambúzolva. Szegény tankbó izé lett, farmer eszköz. Hát figyelj, hogyha itt több haszna van, multifunkcionális tank. Tehát be kéne rendezni ezt az egészet. Jó, mondjuk az alsó szintet nem hiszem, tehát azzal nem sok mindent kezdünk. De innen veszek el vasat, meg azt hiszem itt is volt, meg innen is. És valamiféle szobákat csinálhatnánk amúgy. Én amúgy úgy terveztem, hogy tudod, van a felső emelet, mi lenne, úgy csinálnánk meg, hogy középpen van egy folyosó. Igen, és a két széle az mindig ilyen szoba lenne, vagy valami. A favágástól laggolok? Lehet, mert már igen sok fa van. Látom, hogy a csillog minden. Nem lesz elég a vas amúgy ahhoz, hogy meg legyenek a szobák. A belsején lehet izéből is. Vas keret, aztán fa falakka. Legyen rossz vasból a fal? Szerintem lehet. Oké. Okay. Lefessük, a szép lesz az. Jó, mert ez a vas ez drága. Meg ebből kevés van. A rossz vasból nem tudunk semmit se építeni, vagy kezdeni, csak építeni. Nem gondoltam volna, hogy valahol ilyen lakberendezéssel fog foglalkozni, amikor majd survivalozok. Aus tutorial. Ike a tutorial. Hát ez nem a legszebb textúra. Milyen színnel fessük le, hogy ne legyen annyira csúnya szegény. Még lehet, hogy majd kerekeket kell szerezni, ezt itt is betenni ilyen lekerekített részt. Hát jó, ezeket amúgy csak azért raktam oda, nem dísznek, hanem azért, mert... Hát, tudom, hogy nem dísznek, de ide meg tehetjük, aztán ugyanúgy functional, mint lent. Ha elhagyunk egy kereket, van még több. Tehát akkor ezeket fogjuk és tegyük föl, azt mondod? Nem, én azt mondom, hogy szerezzünk majd még többet. Amúgy, ha kell nagyon vas, nálam most jó sok izé van, craftbot, nem... Mi? Hogy lett ebből craftbot? Igen, sima vas, ezt akartam mondani. Scrap metal. De ez nem scrap metal, hanem ez sima vas. Ez very monkey moment volt. Cool. Szereztem sok craftbotot. Köszönjük a craftbotokat, nagyon jól néznek ki. Nincs mit. Amire gondoltam, hogy az nem furcsa, hogy rögtön itt üveg van a fal fölött is. Tessék. Kösz.
Aztán mindenhol, ahol itt fal van, oda csak mehet a vas. Hát igen, úgyhogy ebből végül nem lett tetőre ültetés a vége, mert hát nem lehet elmozdítani, akkor akárhova tehetjük a... Hogy hívják ott. Ugye az a vicces, hogy ez ilyen nagyon lusta módszer, de egy dolgot nem vittünk arrébb szinte, hanem csak felúsztuk a falakat, azt csókolom. Lássuk csak, mennyi festékünk van. Sem ennyi. Hát akkor... Valahol a ládákban igen, jó tudom. Sok. Először is fehér lámpák. Ezt nem tudom, miért festettem, mert ne kérdezzétek. Ezzel a szürkében nem látszódik, hogy rozsdás lenne, azért jó. Hm. És várjál, annyi fát szedtem, mint az állat. Mi lenne, hogyha csak fából lenne? Akkor nem lesz furcsa, hogy a padló is és a fal is fából lesz? Más színű lesz majd a lefessük. A padló a sötét fa, a fal meg világos fa. Össze Minecraftozzuk, tudod? De akkor fából lesz itt minden. Hogyha ók padlód van, akkor bőrcs fal. De ilyen nagyon luxi dolgot akarsz ide csinálni, akkor... Oh, nice. Magic. Csak nekihegeztetted, aztán érzékelte, vagy mi? Nekihegeztettem, aztán le kellett törölni egyet, mert a játék bolond. Most szerintem már lesz elég fánk, úgyhogy mehetsz, aztán falazhatsz, én meg addig pakolom tovább a fákat bele. Oké. Okay. Akkor pillanat, mert szét kell szednem az egészet. A vaskeretre figyelj, meg amúgy, ha kell még vas, van nálam egy kicsi, vagy a craftboardban van. Aztán akkor megcsinálhatjuk úgy is, hogy nem a egész fal full fa, hanem így... Ahogy van a keret, úgy megy tovább vas. Padló legyen sötétebb, úgyhogy vagy a falat csinálod meg világosra, vagy a padlót sötétre. Vagy fested mind a kettőt, aztán nagyon fancy lesz. Ez egy egész tuxi, mit akarsz? Nice. És akkor várjál még itt. Így. Csak ne ilyen csúnya narancssárga legyen. És ahogy az ágyunk az egy helyen maradt, úgyhogy... Milyen osztok... Hát figyelj, jól lesz ez így, figyelj. Ezen a helyen vannak ilyen igazi ágy, mikrósütő, egy bebagolt craftbot, meg egy ilyen társalgó, meg itt is van társalgó tejjel, egy akkumulátor és egy ágyjal. Ez az elosztás, ez így perfection. Hú, várj, meg kéne nézni, hogy megértek-e a dolgok, mert már csak 2 percünk van. Ah, mi pont nem. Fú, ez nagyon ki lesz centizen, mondom én. Itt sipircelnünk kell majd. Vagy leverjük a robotokat. Amúgy nekem lehet jobban tetszene, hogyha nem 2 ajtó lenne. Tényleg, várjál, most beszéljük meg, hogy melyik jobb oldal a tiéd. Megkapod a jobb oldalt. Vár a jobb oldal? Miért pont a jobb oldala legyen az enyém? Nem tudom. Igazából mindegy. Ó, megértek, várjál, gyorsan le kéne szedni a cuccokat. Jövök. Van 2 percünk igazából, úgyhogy igazából... Jaj, mi nem ért meg mindegyik. Jó, akkor a trágyazsákokat... Addig a trágyazsákokat szedem föl. Beülök a tankba. Amúgy, nézd, betettem oda a pengét. Hova? Ja. Ijesztegetni a robotokat, nice. Jó lesz. Uha, megértek ti 1 percen belül? Oh, yes. Oh. Na most mi bajom van? Ja, éhes vagyok. Oké, okay, van. A lift. Ezt gyorsan fölkapjuk. Szerintem igen. Mindjárt odaadom a dolgokat, hogy adok neked krumplit, meg ilyeneket. Ezeket gyorsan fölkapom. Mm, még ne, 21 szek. Ja nem, 1 perc is. Igen. Jé, hogyha ráteszed a trágyazsákot ide, akkor ezen is lesz ilyen útfestés. Ez de rossz. Trágyazsáknak meg tökéletes helye van ott a kocsi hátulján. Ez nagyon ki lett találva amúgy. Good job. Bár mondjuk, hogyha azt nem pont most viszont 9-et mennyi, hány percünk le. Van? 50 másodperc, úgyhogy elhúzzuk a csíkot, hogy mi legyen? Szerintem nem kell, ez easy raid lesz. Okay. Meg itt a fa is. Ja, meg itt amikor a már ilyen harmadik, negyedik izé lesz. Ez nagyon ki lett centizet, tehát mondom, éjfél után kell elkezdeni ültetni a növényeket, aztán jó lesz. Ja, még csak hébot sem jön. Hát akkor azt nem ütöm el. Megy a semmi fele. De. Ó, de jött Haybot. Kikerült. Á, miért hittem azt, hogy az első raid az ennél durvább lesz? 10 retek elég lesz? Nekem bőven.
Krumpi az nekem nem kell, én kalapáccsal verem őket. Okay. Majd, hogyha egyszer izé farmbot jön felénk, akkor visítozok, hogy krumpit. Majd találsz a tankba, mert ide rakok még be. Hogy csillog a fadobozom. Ja, tényleg ilyenből kéne megépíteni a házunkat. Végig csillogna. Hát, ha lesznek ilyen epic biomok, amiket ezért felfedezhetünk, bár kétlen, vagy nem tudom, hogy... Szoktak lenni, szerintem csak lesz majd valami menő. Hát valami csak lesz, mert igen, nehogy már mindenhol ugyanaz legyen. Tetszenek a szék színek? Igen. Nagyon szék. Szék. Oké, akkor let's go. És merre megyünk? Mindegy igazából. Ne most kezdj el éhezni, karakter! Na jó, várj, gyorsan kipattanok, eszek egyet, aztán... Úgyis most kanyarban. Jó, egyél, még egyet, menjünk biztosra. Oké. Itt merre lehet menni? Az egyik az warehouse, a másik pedig... az egy warehouse. A másik pedig út. Akkor erre kéne... Csak menjünk fel a dombra, aztán nézzük meg. És ez itt mi? Mi az a sok úttest össze-vissza? Tetszik, nem tudom. Kerüljük meg erről. Hogy bevettük. Szikla is fakazott? Ezt benavigáltuk. Egy csomagoló. Ez szerintem a gyümi. Ez ja. A gyümölcsös? Nem, ez a zöldséges. Paradicsom, retek, répa. Akkor ez egy gyúj. És tetszik. End of the road. Innen meg offroadozhatunk. Persze, be a vízbe. Másik irányba szerintem, hogyha elmegyünk jobbra, akkor ott még megnézhetjük a izé chemical plantet. Ja, az a zöld a chemical plant? Igen. És az mit tud, mert olyan helyen még nem jártam. Tudunk szedni fel chemicalt. Ja, csak ennyi? Igen. Nem, azért megnézhetjük. Amúgy jól néz ki. Igen. Vigyázz, mert ebből leesés lesz. Reméljük nem. A táblák megvédtek minket, látod? Na, mert megnézem ezt a chemical plantet, mert ilyet én még nem láttam. Ja, képeken igen, de hogy még így a saját világomban nem. És az amúgy hogy adna nekünk chemical ilyet? Konkrétan úgy, ahogy a víz, meg a olaj. De milyen menőn néz ki? Ja, hogy ez cheap! Oké. Akkor ez nem olyan, mint az olaj. Hát figyelj, chemicaliánk amúgy úgyis annyi van, mint a csuda. Nem is tudom, mit lehetne még velük kezdeni. Ezek a növények amúgy itt szépek. Gondolom a vödör chemicaliából pedig üveg chemicaliát lehet csinálni. Igen. És mi van, hogyha ezzel most így meglocsollak? Nem tudom, lehet, hogy fájni fog. Próbáld ki, mert ezt nem tudom. Nem fáj. Nem fáj. Ez furcsa. Há, pedig milyen vicces lett volna. Fel akarok menni a tetejére. Oké, jövök. Ó, nem. Nem megyek fel a tetejére, mert abból lift lesz. Akkor én jövök fel a tetejére. Menj, aztán csinálj egy jó izét thumbnailt. Ez aztán a komoly parkúrozás. Na várunk, innen hova tovább? Igen. Remélem, hogy a tetején lesz is valami, nem csak jó kilátás. Na, semmi. Semmi. Pedig azért tehettek volna csak fel egy nagy valami. Izé korong az egész teteje, meg néhány antenna. De a panoráma, az be kell valljam, eléggé szép. Ott a kicsi kocsi, azt nézzétek. Egy kicsit látszódik, hogy amúgy ott fekszel. Majd a videón belül ezért rázumolok. Ott fekszik a kú. Na, 50-szeres optikai zoom. Én azt hittem, hogy lesz itt valami vicces dolog, de... Hát egy aranyláda azért lehetett volna. Várjál, látsz még engem? Ó, ott volt egy mini kú, figyelj. Nyung. Ó, várjál. Milyen magasra fölpattantam. Na, hát akkor kú, köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én köszönöm, hogy itt lehettem. Nézzük, te pedig köszönjük szépen a figyelmet. Oké, befalazunk téged. Ha megyemet tetszett, amit láttatok, akkor nyomjatok videóra egy lájkot, iratkozzatok fel. Addig is, sziasztok! És akkor majd találkozunk a következő videómban. Addig is, sziasztok! Sziasztok!